A pénzt tegye ki az asztalra. Uram, a kártya megmutatja a jövőt. Veszély leselkedik önre. Most hadd jósoljak én, ha nem bánja. Látok egy ügyfelet, aki halált hoz. Ne várja, hogy örvendjek. Jön. Látom, ez igen kiterjedt konspiráció. Ez életem eddigi legnagyobb szabású ügye. A nyomok egy irányba mutatnak. James Moriarty professzor. Biztos, hogy meg akar mérkőzni? Attól félek, legyőzném. Tudom, bizarrá öltözött, de a célnak megfelel. Robert Downey Jr., Jude Law, Noomi Rapace. Ezt nem mondta a kártya, igaz? Mi a fenét csinálunk itt? Most épp várunk. Egy kis mozgás! Ez lenne a názutam! Sherlock Holmes 2. Árnyáték. Vegye el az arcomból. Nem ott van, a kezemben van. Akkor vegye el a kezével együtt. Hamarosan a mozikban.